Amióta világ a világ, vagyis szóval, tehát, hogy léteznek a konzolok, azóta léteznek exkluzív játékok is. A 80-as években Mario és Sonic nem simán kabalálatként funkcionáltak a Nintendónak és a Segának, hanem gyakorlatilag meghatározták, hogy melyik táborba akarsz tartozni. Ha neked a Sonic játékmenet tetszett, akkor Sega konzolod volt és az ő exkluzívjaikkal játszottál, ha a Mario gameplayt akartad, akkor Nintendót vettél és az ő játékaikkal ismerkedtél, és azóta is hiába tűnnek le a különböző cégek, mindenki, aki jön exkluzív játékokat tol. Most épp nyilván a Microsoft-Sony párharc szempontjából releváns ez a kérdés, de persze a Nintendo se szűnt meg azóta. Ha felmerül a kérdés, hogy milyen konzolt vegyél, akkor beszélünk mindig nyilván az árról, a teljesítményről, oké, de arról sem feledkezhetünk meg, hogy attól is függ nagyon, hogy te milyen játékokkal szeretnél játszani. Ha neked kellenek a külső nézetes kalandjátékok, akkor valószínűleg nem fog bejönni annyira az Xbox, és sokkal inkább a Sony felé kell tekingetned a Pókember, a God of War és még más exkluzívok kapcsán. Ha viszont a Forza vagy a Halo a te játékod, akkor meg nyilván az Xboxot érdemes megvenned. És akkor erre jön még rá a PC piac, akik meg ilyen mostoha gyerekként néha megkapják a konzolos játékokat, de inkább csak a konzolon amúgy is elképzelhetetlenül futó e-sport címek maradnak PC exkluzívként. Mostanában egyre több olyan hang jön, akik szerint ez az egész exkluzivitás téma idejét múlt, fölösleges, nincs rá szükség, és inkább visszább kellene fogni a nagyszabású exkluzív projekteket. Biztos így van ez? Egyáltalán kik mondják ezt és miért? A mai videóban az Unibet támogatásával ezt a témát akarom kicsit alaposabban körüljárni. Sziasztok, én Dani vagyok, vágjunk is bele! Még tavaly nyáron, amikor az Egyesült Államok piaci versenyhivatala vegzálta a Microsoftot a nagy Activision-ös felvásárlás kapcsán, a cég vezérigazgatója Satya Nadella a következőket mondta az exkluzivitásról. Ha rajtam múlna, szívesen hagynám az egész exkluzivitás témáját a konzolokon, de erről nem én döntök egy kisebb piaci részesedésű cégként. A domináns játékos, a Sony, az exkluzívjaival húzza meg a határokat a piacon, szóval ilyen világban élünk. Nekem pedig ez a világ nem tetszik. Szóval igen, a Microsoft vezérigazgatója szerint a Sony a hibás azért, hogy még vannak exkluzívok, és ők amúgy nem szeretnének exkluzivitással korlátozni a játékaikat, de kénytelenek, mert a Sony is ezt csinálja. Tényleg egy ilyen kimeri előbb letenni a fegyvertéma lenne ez az egész? Hogy a Sony meg a Microsoft megegyeznének, hogy egyszerre abba hagyják az exkluzívokat, és akkor boldog világban élhetnénk? Na nézzük tovább. Ehhez képest jön Sean Layden, aki 2019-ig vezette a Sony játék divízióját, aki pedig ezt mondta egy interjúban nemrég. Jegyezzük meg, már nem a Sony dolgozójaként. Amikor egyetlen játék költségvetése 200 millió dollár fölé rúg, az exkluzivitás lesz az Achilleszínja, csökkenti az elérhető piacot. Főleg amikor a szolgáltatás alapú vagy ingyenes piacról beszélünk. Egy újabb platform csak kinyitja a töltsért, több emberhez juttatja el a játékot, ez az iparág pedig a konverzióról szól, és javítanod kell az esélyeidet. A Helldivers 2 megmutatta ezt azzal, hogy egyszerre jött PC-re és PlayStation-re, szélesítette a töltsért, több emberhez jutott el. Nyilván azért fontos, hogy ő már nem a Sony nevében beszél, hiszen otthagyta a céget, de érződik a Sonynál is egy eltávolodás az exkluzivitástól. Az utóbbi időkben sorra jönnek korábban nagy PlayStation exkluzív címek PC-re, mondjuk attól még messze vagyunk, hogy Xbox-ra is jöjjenek, és kifejezetten nem kis sikerrel. Meg hát nyilván ott van a Helldivers 2, ami igen, épp most volt balhéban is ugye miatt az egész PSN sztori miatt, azzal, hogy a játékosokat a PlayStation felhasználó készítésére kötelezték volna, de ott végül pont a játékosok felháborodása miatt visszafordította a Sony a döntését, és gyakorlatilag azzal is csak jobban elengedte az exkluzivitást. De nézzük meg, hogy miért is gondolják ezeket. Nos, én az első egyik fontos szempontot tényleg abban látom, amit a volt Sony fejes mondott. A játékok költségvetései tényleg brutálisan nagyok. Amikor ott tartunk, hogy egy nagyobb triplás cím több 100 millióból készül, és ez évről évre egyre csak növekszik, úgyhogy közben a bolti ára csak lassabban emelkedik, akkor tényleg egyre kérdésesebb, hogy megtérülő befektetése nagy stúdiónak maradni. Oké, igen, a videójátékos piac nagy, de azért nem végtelen. Ha fejlesztesz 300 millióból egy Pókember 2-t, mint ahogy ez egy kiszivárgott dokumentumból kiderült, és az csak a PlayStation-ön lesz elérhető, akkor tényleg egész egyszerűen korlátozod, hány emberből fog visszajönni a pénz. És akkor vegyünk például egy olyan címet, mint a GTA 6. Már az előző rész is rekordokat döntögetett a költségvetésével, és egyes pletykák szerint a 6. rész lehet, hogy akár 2 milliárd dollárból készülhet. Biztos jó ötlet azzal számolni, hogy csak a PlayStation felhasználók megveszik annyian, hogy ez visszajöjjön? Oké, a GTA 6 elvileg csak egy ideiglenes exkluzív lesz, de akkor is egész nyilvánvaló gondolat az, hogyha PC és Xbox is játszana, biztosabban hamarabb visszakapják a pénzüket. Nyilván a másik út az, hogy nem kéne ilyen drága játékokat fejleszteni, ugye? Van az elmúlt években egy nagyon jól látható tendencia. A stúdiók borzasztó méretűre duzzasztották a fejlesztő csapataikat, nagy költségvetésű csilli-villi triplás címekre behúzzák őket, és aztán
Aztán ezek a nagy triplás címek nem tudják visszatermelni a bevételeket, a fejlesztőket pedig elkezdték elbocsátani. Tavaly 10.500 játékfejlesztő munkahely szűnt meg, idén csak most az első fél évben már 8000, és ezek nyilván mindig főleg a nagy stúdiók. Ebben a helyzetben az látszik, hogy a korábbi status quo, miszerint a nagy stúdiók gyártják a nagy exkluzív triplás címeket, kicsit mintha nem működne. Nyilván idén is jöttek a nagy megjelenések, de ne felejtsük el azt a nagyrakás kisebb, indie, akár szóló fejlesztőktől érkező játékokat, amiknél egyáltalán nem számítottak nagy elérésre, de mégis a játékos és Twitch nézői számok az egekben voltak. Helldivers 2, igen, tudom, Sony, szóval nem indie, de azért jelentősen kisebb csapattól érkezett. Palworld, ami megint csak egy kisebb indie stúdió, Balatro, ami ugye egy szóló fejlesztő kis játéka. Nyilván nem mondom, hogy ezek nagyobbat mentek volna, mint egy Final Fantasy VII Rebirth, vagy egy Tekken 8, vagy egy Stellar Blade, de meglepően üdítő színfoltok voltak a sok triplás bukás közepette, és főleg, hogyha azt nézzük, hogy a befektetés és a megtérülés közötti arány mekkora, akkor egyértelműen ők nyernek. Jól gondolkodna szerintem a Sony és a Microsoft is, hogyha úgy döntenének, hogy ilyen kisebb csapatokat támogatnak, akik kisebb játékokat készítenek. Lehet, hogy nem annyira csillogó-villogó látványos nagy címek, amikkel tele lehet plakátolni egy város marketing kampánynak, viszont időnként borzasztóan ki tudnak törni a várt piaci résükből, és akkor jócskán visszatermelik az árukat. Hát még ha megjelennek minden platformra. Na jó, de persze azért ne tegyünk úgy, mintha nem lennének érvek ez ellen, mármint hogy az exkluzivitás és a AAA mellett. Nyilván eleve az egész exkluzív játék, mint olyan, azért jött létre, hogy konzolokat lehessen eladni. Köztudott info, hogy a nagy gyártók az új konzolokat mindig áron alul adják. Sok esetben még a gyártási költségnél is olcsóbban, hiszen azzal számolnak, hogy ha megveszed a konzolt, azzal bezárod magad egy ökoszisztémába, és fogsz még annyit költeni szolgáltatásokra és játékokra, amivel visszajön a pénz. Veszel te még kiegészítőket, veszel te még online játék hozzáférést, PSN-t vagy Xbox Live-ot, meg persze megveszed majd az exkluzívokat. És nyilván, hogyha a két konzol teljesítményben kb. Ekvivalens, vagy mondjuk nagyon-nagyon közel áll, akkor mivel lehet legjobban differenciálni? Nyilván csak az exkluzívokkal. Amikor épp vizsgálat alatt állnak, akkor természetes, hogy a Microsoft fejese panaszkodik, hogy jaj, a gonosz Sony miatt kell exkluzívokat csinálniuk, de azért nem felejtettük el, ugye, hogy ha nem lett volna az exkluzív Halo franchise és annak a sikere, akkor valószínűleg most nem is beszélgetnénk Xboxról ugye egyáltalán. Plusz ugye arról is mindenképpen tegyünk említést, hogy a konzolpiac másik nagy rákfenéje a folyamatos előfizetés az online játékért, ami ugye PC-n ugyanúgy megy előfizetés nélkül, ez is a Microsoft találmánya. Ők kezdték el ezt az egészet az Xbox Live-val, és csak utána hozta be ezt a Sony, látván, hogy oké, ezt lenyelik a játékosok. PC-n azóta is ugyanazokat a szervereket használod, de érdekes, hogy ott valamiért megy ingyen az, ami PlayStation-on és Xboxon csak előfizetőért. Amint jöttek a cikkek ezekről a bejelentésekről, a kommentek többsége, mert amit így én láttam Facebookon, arról szólt, hogy oké, de ha ezek a játékok nem exkluzívak, akkor igazából nem is lenne értelme megvenni a konzolokat. A játékkonzolok igazából ugye úgy működnek, hogy megjelenésükkor az alacsony áruk miatt egyértelműen jobb ár per teljesítmény arányúak, mint a PC-k, aztán a következő években szép lassan elavulnak, és a PC-k lesznek előnyösebbek, aztán jön az új konzolgeneráció, és akkor megint az éri meg jobban, és így körbe-körbe. De alapvetően mondom, elsősorban azért, mert megjelenéskor nagyon áron alul, vagy ha nem is áron alul, nagyon-nagyon minimalizált áréssel árulják ezeket a konzolokat, ami csak az exkluzívok miatt lehet így egyáltalán. Amikor megveszed a PS5-öt a megjelenése utáni 1-2 évben, akkor feltételezés, hogy te most bezárod magad a rendszerbe a következő 7-8 évre. Fenntartható lenne ez a rendszer exkluzívok nélkül? Mármint őszintén, hogyha te egy konzoljátékos vagy, mindegy, hogy milyen konzollal, megvetted volna azt a konzolt, ha nem lennének exkluzívak a játékok? Ha azt mondta volna a Sony, hogy igen, megjelenéskor elérhető lesz PC-n is a Spider-Man 2, vagy a God of War Ragnarök, vagy az új Uncharted 5, vagy a Last of Us 3, hogyha azok jönnek. Megjelenésük óta a PlayStation 5-ből kb. 2-szer annyi fogyott, mint az Xbox Series XS-ből összesen. Az egész jelenlegi konzolgeneráció alatt végig ezt a kérdést hallottam mindenhonnan, hogy oké, tök jó az Xbox Series X, de hogy minek? Ha van PC-d, akkor minden Xbox exkluzív azonnal megjelenik oda is. Megint csak egy időben még jobb áron kaptad meg a teljesítményt a Series X képében, mint egy PC-ben, de ez lassan változni fog. De nyilván ez csak az egyik fele a kérdésnek, a másik meg ugye a AAA-s fejlesztések. Itt igazából szerintem sokkal kisebb volt a negatív visszhang, mert szinte mindenki csalódott már az elmúlt években nagyszabásúnak beharangozott AAA-s, vagy ugye a Ubisoft szerint 4-ás játékokban. Egyértelműnek tűnik, hogy az úgynevezett 2-ás játékok sokkal élvezetesebbek, amik azért nem mini indie címek, de azért nem ilyen túlméretezett csapatok által összerakott játékok, ahol a kreatív ötletek elvesznek a vállalati hierarchia útvesztőiben, és nem is sikerül amúgy rendesen elkészülni vele. Na de, ezek voltak azok a vélemények, amik ugye a
fejesektől jöttek, vagy kommentelőktől, de akkor se jön az én véleményem. Ami igazán lenyűgözött ezzel a témával kapcsolatban, azok tényleg a kommentelők voltak, akik a nagy cégek, tényleg milliárd dolláros bevételű cégek érdekeit védték a kommentekben. Ne legyenek már illúzióink, az exkluzív játékok csak és kizárólag üzleti szempontból előnyösek. Csak a cégnek jó az, hogyha exkluzívokkal tarthatja fenn az érdeklődést a konzoljai iránt. Mert így nem kell technológiai innovációval, teljesítménnyel, költséghatékonysággal, optimalizálással versenyeznie. Elég azzal versenyeznie, hogy kinek van nagyobb pénztárcája, hogy megvegyen magának olyan stúdiókat, akik azokat a játékokat csinálják, ami érdekli az embereket. Az exkluzív játékok abszolút fogyasztó, vagyis játékos ellenes megoldások. Nézzünk már rá komolyan a Nintendóra. Oké, aláírom. Az elmúlt jó pár konzolgenerációban még ők voltak az egyetlenek, akik legalább valamennyire képesek voltak innovációt mutatni a videójáték hardware terén, de könyörgöm, a Switch a leggyengébb konzol a piacon, és hogyha a Nintendo játékok nem lennének exkluzívak, senki sem vásárolna belőle. Így pedig a legnépszerűbb konzol, ami tök szuper, gyakorlatilag arról van szó, hogy fogva tartják Mariót, meg Linket, meg a Pokémonokat, meg még egy csomó franchise-t, ami érdekli az embereket. Ha játszhatnád az új Legend of Zelda-t, az új Mariót, bármelyik konzolon, mondjuk a Steam Decken, ki az az épeszű ember, aki megvenni a Switch-et a miniatűr és folyamatosan elromló kontrollerével, meg a gyenge hardverével? Nem tudom megmagyarázni pontosan, mi ez a helyzet, de az emberek valahogy annyi ilyen hírt olvasnak, hogy elkezdik bevenni ezeket az üzleti előnyöket, mintha ez nekik is jó lenne, és úgy érvelnek a kommentjeikben, mintha ők személyesen részesednének a milliárdosok profitjából. Az, aki azt gondolja, hogy az exkluzívoknak köszönhetően van egészséges verseny, és ebből járnak jól a játékosok, az teljesen egy ilyen elvont világban él. Elhiszik emberek, hogy mivel vannak exkluzívok, és emiatt fogynak a konzolok, emiatt jobb minőségű játékok és jobb minőségű konzolok készülnek. De tehát, hogyha ebbe belegondolsz, akkor érted, hogy ez így hülyeség. A valóság az, hogyha nem lennének exkluzívok, és a játékok minden platformra megjelennének, akkor az történne, hogy a hardware gyártók rá lennének kényszerítve arra, hogy az ő konzoljuk legyen a jobb választás a másikhoz képest. Vagy jobb legyen a hardware, vagy kényelmesen legyen rá programozni a fejlesztőknek, vagy, és most nagyon figyelj, olcsóbb legyen. Hát a verseny is ugyanazt okozná, hogy elérhető áron adják a konzolaikat a gyártók. Szerinted, ha nem lennének exkluzív játékok, akkor a Sony azt mondaná, hogy jó, akkor kétszer annyiba kerül a PS5, és akkor az jó lenne nekik, mert senki nem veszi meg olyan áron. A másik ilyen érv persze az, hogy most azért készülnek jó játékok nagy csapatokkal, mert a hardware gyártók kiadóként támogatják ezeket a játékokat az exkluzivitásért cserébe. De hát pont azt látjuk, hogy a nagy csapatoknak nincs sok értelme. Elköltöttek rengeteg pénzt, sok ezer ember fizetésére, amiről kiderült, hogy nem hatékony, nem készülnek jó játékok, és most kirúgnak mindenkit. Akkor nem lenne jobb nem exkluzív duplás játékokat fejleszteni inkább? Nincs alapja annak az érvnek, hogy az exkluzívok hajtják a versenyt. Az exkluzívok miatt kényelmesednek el a hardware fejlesztők és a kiadók is, hiszen pont emiatt nem kell versenyezni. És elfogadom az érvet, hogy valaki szereti ezeket az exkluzív játékokat, mert jó játék a Pókember vagy a Halo, oké. Azt is elfogadom, hogy te pont ezért vettél a PS5-öt, mert volt rá valami exkluzív, de ez nem érv amellett, hogy ez jó lenne, hanem ez azért érv, hogy téged is csapdába ejtettek a kiadók meg a gyártók. Meg kell érteni azt a helyzetet, hogy talán még jobb lehetett volna neked, fogyasztónak, hogyha azért veszel PS5-öt, mert olyan funkció van benne, amit nem kapsz meg az Xbox-tól. Vagy mert annyival jobb az ára, vagy annyival jobb a teljesítménye. Úgyhogy én azt mondanám, gondoljuk át ezt az exkluzív kérdést, és próbáljuk meg észrevenni, hogy kinek jó az igazából a helyzet, és hogyan lehetne nekünk, játékosoknak jobb. Ha nem lennének exkluzívok, te melyik konzolt vennéd meg? Mi lenne az a játék, amivel játszanátok legszívesebben, ha nem lenne exkluzív? Beszélgessünk a kommentekben vagy a Discord szerverünkön, ez linket találsz a leírásban. Mint mindig most is sokat segít, hogyha lájkolsz, feliratkozol, és követsz mindenféle egyéb más helyeken is. Várlak téged legközelebb is. A csatorna támogatója az Unibet.